This whole room is full. Tele van a terem. When the first lady came, when she first arrived, where is she? Hol van az a hölgy, aki elsőnek érkezett Tápiószeléről, én látom. She walked in the door. Belépett, ő volt az első 3:45 körül. I think I scared her half to death. És szerintem halálra rémítettem. I just grabbed her and hugged her, and I was so thankful we were going to have a conference this weekend. Oda rohantam hozzá, megöleltem, megszorítottam, mert úgy örültem, hogy akkor lesz konferencia a hétvégén. I didn't know if anyone was coming. Azt gondoltam, hogy senki más nem fog tudni eljönni. And look at us. Look at everybody here. I'm so thankful that you guys are here. Nagyon hálás vagyok, hogy itt vagytok. I was ready to have Phil and my kids sitting in the front row, and I was Én már going to share. készültem rá, hogy a Filt és a gyerekeimet beültetem az első sorba, és akkor ők lesznek a konferencián. My heart feels so full. I know God has a message, and I have to share it. I want to share it. Mert a szívem tele van azzal az üzenettel, amit tudom, hogy Isten adott nekem, és alig várom, hogy elmondhassam. So thank you for being here. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok. Thank you for coming. Köszönöm, hogy eljöttetek. Thank you for trudging through the snow. És köszönöm, hogy átverekedtétek magatokat a havon. It's going to be worth it. Megéri. God's going to meet us here. Isten találkozik Because that's velünk why we itt. came. That's why I Hiszen came. ezért jöttünk, én legalábbis. So I want to explain to you a little forward of this conference, how it kind of got started. Szeretnék egy kis bevezetőt adni a konferenciához, a tervezés kezdeteivel kapcsolatban. And I'm going to be really short tonight. I know we're exhausted. And Nagyon rövid leszek ma este, tudom, hogy mindenki nagyon fáradt. so I just want to give a little, just a short, brief story. Szóval csak egy rövidke történet lesz. Almost a year ago, a little under a year ago, my really good friend Aniko, Majdnem egy évvel ezelőtt egy nagyon kedves barátnőm, Anikó, she came to me and she said, I want to study the Bible. I want to go through a book and inductively study the Bible. oda jött hozzám, és azt mondta, hogy hát nagyon szeretném a Biblia valamelyik könyvét induktívan, nagyon mélyre ásóan tanulmányozni. And I was like, yeah, let's do it. I'm És mondtam, hogy excited. igen, ez tök jó, csináljuk együtt. And we said, okay, what book should we És study? akkor arról beszélgettünk, hogy hát melyik könyv legyen ez. And we said, well, why don't we do Esther? És akkor mondtam, hogy hát legyen Eszter könyve. It's a familiar story. Ismerős történet, It helped that it was a female, és még nő is a főszereplő. you know. And we just started to study the word every week, coming És together. elkezdtünk hetente találkozni azzal a céllal, hogy ezt a könyvet tanulmányozzuk. Bibles, notebooks, we were ready. A Bibliánk ott volt, a jegyzetfüzetünk, készen álltunk. We weren't preparing for a conference. Nem konferenciára készültünk, We weren't preparing to teach or to share. nem arra készültünk, hogy tanítunk, vagy hogy bármit elmondunk ebből. We wanted to learn and study from the Mi word. csak tanulni akartunk az igéből, tanulmányozni akartuk azt. And through this year, almost a year, I don't know if, anyway, God has changed us. És ezen a közel egy éven keresztül azt vettük észre egyszer csak, hogy Isten megváltoztat And bennünket. through his word, he's brought encouragement És hogy az igéjén keresztül nagyon nagy bátorítást and adott healing nekünk. into my own life És personally. gyógyítást az én életembe is személyesen. And this is the message I want to share through the Ez book of az az Esther. üzenet, amit szeretnék ebből a könyvből elétek hozni. And this is what we want, right? This is what we all came for. Hiszen ez az, amiért mindannyian jöttünk, ugye? And this is what we'll always get when we go to his word, És always. amikor az Úr igéjéhez fordulunk, akkor mindig ezt meg is kapjuk tőle. The word of God is like rain. Mert Isten igéje olyan, mint az eső. And Vita, I knew rain as a thing that would come and nourish the ground and water the crops. Ugye az eső az ráhullik a földre, és akkor tulajdonképpen táplálékot ad a termésnek. And some of you are here this weekend thirsty És tudom, hogy vagytok itt olyanok, akik szomjasak vagytok, and dry és szárazak, and needing nourishment. és szükségetek van táplálékra. But there's another thing that the rain does. De van még egy dolog, amit az eső elvégez. Living in Budapest, Budapesten élve the rain does a wonderful thing to the city. észrevettem azt, hogy az eső csodálatos dolgot tesz a It várossal. washes it. Lemossa, It cleans the streets, megtisztítja az utcákat, and it needs a good cleaning. és annak a városnak kell egy jó And some of us adagtisztítás. need to be cleansed by És God's vannak word. közöttünk olyanok, akiknek erre van szüksége, hogy Isten igéje nagyon megtisztítson, megmosson From the cares of the world, a világ gondjaitól, from the philosophies of this world, ennek a világnak a we need filozófiájától. to be cleansed. Szükségünk van arra, hogy And megtisztítson. that's what God's word will do És ezt fogja az Úr igéje elvégezni. as we open our hearts to receive. Amint megnyitjuk a szívünket arra, hogy elfogadjuk, amit ő adni akar. So if you will open your hearts and your program, Úgyhogy legyetek szívesek kinyitni a szíveteket és a programfüzetecskét. we're going to look
at the book of Esther. Megvizsgáljuk Eszter könyvét. And I have a feeling that most of you are familiar with this story. És van egy olyan sejtésem, hogy a legtöbben azért ismeritek a történetet. You've read it. Elolvastátok már. You've watched the movie. Megnéztétek a filmet You've esetleg. heard it taught before. Hallottátok már, hogy tanítottak erről. About a Jewish girl Arról, hogy egy zsidó fiatal lány, who was chosen to be the queen of Persia. fiatal lányt kiválasztanak arra, hogy Perzsia királynője legyen. It's like our best, that's our greatest fantasy. Ez mindenkinek a nagy álma, hogy királynő legyen, nem? From rags to riches, Ugye, hogy a semmiből hirtelen királynővé lépjél elő. And she becomes the next great queen of Persia, and És ő lett Perzsia új királynője. she comes and brings deliverance to the Jewish people. És ezáltal lehetősége nyílt szabadulást hozni a népe A számára. story of courage and strength, A bátorság meg az erő története. At least that's how I had always seen the book of Esther. Legalábbis én mindig ezeket a dolgokat láttam Eszter könyvében. But I'm going to look at this, and we're going to look at this weekend in a different way. De ezen a hétvégén egy más fényben fogjuk megvizsgálni a könyvet. We're going to see an ordinary girl Egy teljesen átlagos lányt fogunk látni, serving an extraordinary God, aki egy átlagon felüli kivételes Istent szolgál. and learning that God isn't looking for extraordinary women, És megtanuljuk azt, hogy Isten nem kivételes nőket keres, but ordinary women just like you and me. hanem olyan átlagos mindennapi nőket, mint te meg én. Women that are willing, Olyan nőket, akik hajlandóak, just willing. akikben van hajlandóság. And God will do the extraordinary. És akkor Isten fogja elvégezni a kivételes munkát. In our lives A mi életünkben, and through our lives. és a mi életünkön keresztül. So Esther chapter 1, Szóval Eszter könyvének első fejezetében it starts off with a king. He's the ruler over a huge portion. He has great royalty and majesty. ugye az első fejezetben megláthatjuk a királyt, aki egy hatalmas birodalomnak az uralkodója, és dicsőséges, meg hatalmas pompában él. He has a huge feast, so over 100 days, feasting and celebrating and dancing and eating Egy and nagy drinking. lakomát rendez, több mint 100 napig ünnepel, meghívta a barátait, ünnepelnek, esznek, isznak. And during the feast, towards the end, he wants to bring his wife, the queen, Queen Vashti, and come in and show your beauty. És ugye a nagy ünneplés, a nagy lakoma vége felé szeretne eldicsekedni a felesége szépségével, és ezért Vásti királynőt odahívatja. Because then the men would celebrate and feast in one section, and the women would be in, and they would celebrate and have their feasting, but in a separate area. Mert ugye abban az időben külön helyen ünnepeltek a férfiak, és teljesen külön helyen a férfiaktól elkülönítve tartották ugyanezt a lakomát a nők. But she refuses to come. És a királynő megtagadta a parancsot. And for you and I, for some of us to hear that, it's like, yeah, she wasn't in the mood. És mi ugye ma, hogyha ezt halljuk, akkor sokan arra gondolunk, hogy hát nem volt kedve oda menni, hát most miért nagy ügy ez? That's like me all the time. Én általában mindig ilyen vagyok. This is nothing strange, or she didn't want to come. Ez nem furcsa, egyszerűen nem akart oda menni. But in this culture and in this time, De ebben az időben, ebben a kultúrában this is the unspeakable. ez a megnevezhetetlen bűn volt. So she refuses the king, and so a decree is sent out. Szóval ő ezért tehát, ugye miután ő megtagadta a király parancsát, szétküldtek egy hirdetményt, She's sent away, and he sends out a decree saying that all wives will honor their husbands. és kihirdették azt, hogy minden asszony meg kell, hogy adja a férjének a tiszteletet. And I just want to take a simple moment. I'm not going to go into this for a long time, but Nem fogok most ebbe mélyen belemenni, de azt szeretném elmondani, I think it's important for us to understand something. hogy valamit szerintem nagyon fontos megértenünk. God has commanded us as wives to respect our husbands. Hogy Isten azoknak közülünk, akik feleségek, azt parancsolta, hogy tiszteljük a férjünket. If you are married, Ha férnél vagy, you are commanded by God to respect your husband. akkor Isten neked azt a parancsot adta, hogy tiszteld a férjedet. If you want to be married, Ha szeretnél férjhez menni, you are commanded by God to respect. akkor tudnod kell a jövőre vonatkozóan, hogy Isten ezt parancsolta neked, hogy tiszteld a férjed. So if you have a hard time respecting, Úgyhogy ha már most is gondot okoz, hogy egyes embereket tisztelj, ask the Lord to help you.
akkor kérd meg az Urat arra, hogy segítsen neked I have to ebben. ask the Lord to help me on a daily basis. Nekem naponta meg kell kérnem az Urat arra, hogy ebben segítsen. Now, you might say, but in this story, the king is asking the queen to do something that is totally unnecessary. De lehet, hogy azt mondod, hogy na jó, de hát ebben a történetben a király valami olyat kér a királynőtől, ami teljesen szükségtelen. And I agree. És egyetértek. We are called to submit to God first and foremost. Azt a parancsot kaptuk, hogy elsősorban és elsődlegesen Istennek rendeljük alá magunkat. So if your husband is asking you to do something against God's will, És nyilván, hogyha a férjed olyan valamit kér tőled, ami Isten akaratával ellenkező, we're called to obey God first. akkor először Istennek kell engedelmesnek lenned. Ephesians 5:33. Az Efézusiakhoz írt levél 5. rész 33-as I versében. know we all have it underlined in our Bibles. Tudom, hogy ezt mindannyian aláhúztuk a Bibliánkban. Let the wife see that she respects her husband. Azt írja, az asszony pedig tisztelje a férjét. I think all of our husbands have this verse underlined in their Szerintem Bibles. mindegyikünknek a férje is aláhúzta már ezt a verset. Okay, so moving to chapter 2, A második fejezetben we see that the king has no queen. ugye a király ott maradt királynő nélkül, Years go by, évek teltek el, and he's lonely, és magányos, and he misses companionship. és hiányzik neki egy társ. So he needs a new queen. Úgyhogy új királynőt kell keresnie. So they decide, his helpers, his servants, say, let's go out and search for a beautiful woman, and she can replace the queen. Ezért a király tanácsosai úgy döntenek, hogy elmennek és keresnek egy megfelelő leányzót, aki gyönyörű, és aki a király új felesége And lehet. so in chapter 2, we're introduced to a Jewish girl, Úgyhogy a második fejezetben egy zsidó lánnyal találkozunk, an orphan, aki árva, a Jew, and who is brought into the king's harem. zsidó, és beviszik a király háremébe. And she spends there 12 months of beauty preparation. És 12 hónapon keresztül szépítik őt ott. I wouldn't mind a 12-month spa. Én nem bánnám, hogyha 12 hónapon keresztül ilyen szépészeti szalomban lehetnék. I wouldn't mind a 12-day spa. Még 12 nappal is You megelégednék know, igazából. so 12 months, but 12 hónap tehát. that's something else. But in this chapter, we're going to look tomorrow morning. It will be our first session that we're going to look at and learn about Esther and see who she was. And despite who she was willing to accept God's grace and favor on her life. Holnap tehát majd megvizsgáljuk ezen a fejezeten keresztül, hogy ki is volt Eszter valójában, és hogy annak ellenére, aki ő volt, és mi mindenen ment keresztül, hajlandó volt elfogadni azt, hogy Isten rátekintett. Okay, are we following along in our... Követitek, ugye? A vázlatban ott van. I'm trying to go through this quickly because I don't want to... Gyorsan igyekszem végigmenni az egészen. Chapter 3, we're introduced to a character named Haman. A harmadik fejezetben egy Hámán nevű személlyel találkozunk, And Haman is a picture of the flesh. és Hámán a testet jelképezi. And he is promoted by the king and he's put into the second in power. És őt a király előlépteti, tulajdonképpen a birodalom második embere lesz. Given all authority, all power, Mindenféle hatalmat és tekintélyt megkap, but is unable to rule over Mordecai. de Mordokáj fölött nem tud uralkodni. Mordecai refuses to bow to him. Ő visszautasítja azt, hogy meghajoljon előtte. And because of one man, És ez az egy ember miatt Haman chooses to destroy all the Jews and all Hámán the úgy land. dönt, hogy az összes zsidót a teljes birodalom területén megpróbálja kiirtani. Moving on to chapters 4 through 5. A 4-es és 5-ös fejezetben Esther hears about Haman's plan to destroy the Jews. Eszternek ugye elmondja Mordokáj, hogy Hámán mit tervez, hogy elpusztítja a zsidókat. And she finds herself in a position to help, to serve. És Eszter ott találja magát egy olyan helyzetben, ahol rájön, hogy ő segíthet, ő szolgálhat. And we see, and this will be our next, that will be tomorrow night. We're going to have a study talking about willing to recognize God's plan. És erről fog szólni a holnap esti alkalom, hogy hajlandóak legyünk felismerni Isten tervét. Yeah, I don't want to take away from all that. It's going to be good. Szóval nem akarok poénokat lelőni, de jó lesz. Okay. So she prepares a feast. We know the story. She prepares a feast. She goes before the king and Haman. Szóval ismerik a történetet, ugye Eszter lakomát készít, és meghívja magához a királyt és Hámánt.
Okay, and then in chapter 6 through 8, És aztán a 6-ostól a 8-as fejezetig we see the life of Mordecai. Mordokáj életét látjuk. And we saw that Haman was a picture of the flesh, but Mordecai is a picture of the spirit. És ugye Hámán, mint láttuk, a test jelképe volt, Mordokáj pedig a lélek jelképe. And we see that the king sees him and he gives honor to him for saving his life. És ugye a király felismeri azt, hogy megmentette az ő életét, és ezért megbecsüli őt. And eventually Haman is exposed, his plan is exposed, and he's sentenced to death, being hung on the very gallows that he had planned for Mordecai. És aztán Hámán terve ugye kiderül, és végül Hámánt oda akasztják fel, amit ő Mordokájnak készített. And the story ends, we know the end of the story, chapters 8 through 10, that Esther sends her decree before the king, and the king grants the Jews deliverance, that they can deliver. Ismerjük a történet végét, ugye a 8-astól a 10-es fejezetig olvassuk azt, hogy Eszter terve működik, és aztán a király kiadja a parancsot, ami által a zsidók megszabadulnak, megmenekülnek. And God delivers the Jewish people. Isten megmenti a zsidó népet. And this whole book, the whole story of Esther is a story of deliverance. És Eszter egész könyve tulajdonképpen a szabadulásról szól. God bringing deliverance to the Jewish people. Arról, hogy Isten szabadulást hozott a zsidó nép számára. But we're going to look at it I almost said in a szempontból, in the perspective. Szóval mi egy olyan szempontból fogjuk megnézni, as women, tehát egy női szempontból, szemszögből. Are we willing to accept God's plan for our lives? Az a fő kérdésünk, tehát, hogy mi hajlandóak vagyunk-e elfogadni Istennek a mi életünkre szóló tervét? Willing to accept His grace? Hajlandóak vagyunk-e elfogadni az ő kegyelmét? Willing to walk in the Spirit? Hajlandóak vagyunk-e a lélekben járni? Willing to accept His plan for our life? Hajlandóak vagyunk-e elfogadni az ő tervét, amit a mi életünkre tervezett? It's not easy sometimes. Néha nem könnyű ezt megtenni. But God has great things for our lives. De Isten hatalmas dolgokat tervezett a számunkra. And his heart is to deliver us. His heart is to bring deliverance. És az ő vágya az, hogy szabadulást adjon nekünk. And I pray that for each of us this weekend, that we're going to be delivered from our own fears and struggles. És nekem ez az imádságom mindegyikünk számára erre a hétvégére, hogy megszabadulhassunk a saját félelmeinktől és a saját küzdelmeinktől. That's what the Lord wants. Mert az Úr erre vágyik. He wants to do that in each of our lives. Ő ezt szeretné elvégezni mindegyikünk életében. So, I want to end, I want to close, I want to finish here. Itt most be is fogom fejezni. I told you I would be short. Mondtam, hogy ma este rövid lesz. Sorry if I wasn't as short as you'd like. Sajnálom, hogyha nem voltam elég rövid. Just really quickly, you have your schedule. I'm not trying to, be a teacher here, but just to see, so it's clear what the schedule is for tomorrow. We have a full day. Szóval tudom, hogy mindenki megkapta a programot, és holnap ugye eléggé tele lesz a napunk, de azért szeretnék néhány dolgot kiemelni. We wanted to be a little bit earlier. I know we started late tonight, but hope you guys can have fellowship tonight, but get a good night's rest. Szeretünk volna majd egy kicsit korábban kezdeni, de ugye aztán később kellett, de lényeg az, hogy reméljük mindenki tud azért pihenni is, meg tudtok kicsit egymással is lenni még ma este. And tomorrow morning at 8 o'clock, the coffee shop will be open. És holnap reggel 8-tól nyitva lesz a kávézó. So if you are an early riser, úgyhogy aki korán kelő, and you want coffee, és szüksége van kávéra, it will be available. Az lesz. And you can have quiet time, or just to be able to come in the castle anywhere and just have time, you and the Lord, to pray or to read. Lehet kávézni, csendességet élvezni, bárhol a kastélyban, ahol találtok üres csendes helyet, elvonulhattok az Úrral. The rest of us will wake up later. A többiek majd később kelünk. And at 9 o'clock we're going to have brunch. És 9 órakor lesz villás reggeli. So we'll have a bigger brunch, a little bit earlier at 9 o'clock. Ez egy bőséges étkezés lesz, ugye 10-kor szokott lenni, most 9-kor lesz. And then we'll start in at 10 o'clock for our first session. És 10-kor kezdődik majd az első alkalom. Okay? It's going to be, I pray the Lord brings a word that we can all really receive from and hear from.
És azért imádkozom, hogy az Úr majd szóljon, hogy mindannyian el tudjuk fogadni, amit ő mond. And then, if you see, we have a break in between, and then we'll go right into our second session. So it's going to be back-to-back, 2 És lesz sessions. egy szünetecske, és utána lesz egy második alkalom, tehát egymás után 2 óra lesz rögtön. But from 1 o'clock to 5 o'clock, we're going to have a free time. De 1 órától 5-ig teljesen szabad a Just to program. be able to fellowship, to relax, to Élvezzétek enjoy. egymás társaságát, pihenjetek. And during the break, Tundi has come from the Good News bookstore. És itt van velünk Kenny Tündi a Good News könyvesboltból. And she is going to set up a whole book table for us. Úgyhogy holnap a szünet alatt délután lesz egy külön könyvasztal még. Of all these books and resources that we have available in Hungarian. Egy csomó olyan dolgot hozott, ugye, ami magyarul elérhető. Miket beszélek? To be able to look at different topics, different studies, how to study the Bible, different workbooks on the Mindenféle Bible. biblia tanulmányozó segédanyagok, külön női témájú könyvek is vannak. So I encourage you to, if you have questions, she has so much knowledge. She has a whole web page. There's so many resources that are available of godly, Bible-based books that are available in Hungarian. Úgyhogy, ha vannak kérdéseitek, ha bármit kerestek, nyugodtan kérdezzétek őt, weboldaluk is van, tehát nagyon sok mindent lehet beszerezni rajtuk So I keresztül. really encourage you to Úgyhogy take erre advantage of that. bátorítunk mindenkit, hogy majd nézzétek meg. One other thing we will have available during our break is we have some friends, and they have brought, I can't see really, these handmade jewelry. Még egy dolog, ami lesz holnap is, kedves barátaink készítettek kézzel készített ékszereket. Beautiful. Gyönyörű dolgokat. Really nice. It's necklaces and earrings in Hungarian. Hungarian Nyakláncok, verses. fülbevalók, tehát idézetekkel, meg ilyesmi. So they will be selling those and Ez is having lesz them. They holnap have things délután. online. So it's just a kind of fun opportunity to see things that are available for us and, just to take advantage of. Igen, tehát a délutáni programban ezzel is élhettek. One last thing, during the break, we won't eat dinner until 5. És mivel vacsora 5-kor lesz, ugye a villás reggeli meg 9-kor, So we do have stuff, tons of stuff for sale in the coffee shop, but Imre and the kitchen are providing us some fruit and some muffins and some things for us just to snack on. és ha bár a kávézóban lehet egy-két dolgot vásárolni, a konyhás csapat kitesz majd nekünk ilyen uzsonnaszerű dolgokat, gyümölcsöt, meg muffinokat, meg ilyesmit, ami csak úgy ott lesz, mint ma volt a kávézóban, így kora délután körül. And then we'll have our evening session starting in at 6:30 És tomorrow aztán night. 6:30-kor lesz az esti alkalom holnap. So it's going to be a full rich day, but I know he's gonna meet us. Szóval bőségesen tele lesz a nap, és hiszem, hogy az Úr majd találkozik velünk. And then, close up on Sunday. We'll have our morning breakfast and our closing És sharing time. vasárnap a reggeli után lesz még egy utolsó bibliaóra. I do want to announce that tonight Zoli and the guys are willing and available if anyone needs a ride to the U-shape. És még azt bejelenteném, a Zoli megkért, hogy szóljak, hogyha bárki szeretné, hogy autóval vigyék el a Maranatha épületbe, Because it's slippery and I know the snow, that he mivel will be available. ugye, hóban azért nehezebb közlekedni, meg csúszik is, tehát aki ettől tart, az nyugodtan szóljon az Zolinak a recepciónál. Yeah, and then we're gonna so that you Megszervezik, jó? and we'll see how the weather is for us tomorrow morning. If it settles down a little bit, then hopefully you guys will be okay to walk over in the morning for breakfast. But if it's really bad, maybe we'll organize to have cars pick you up. És majd meglátjuk, hogy reggelre milyennek lesznek az állapotok, de hogyha a reggelihez is át kell szállítani néhány embert, akkor az is We don't want megoldható. anyone slipping or Nem szeretnénk, hogy bárki elcsúszson. I slip constantly. Én so állandóan elcsúszok, úgyhogy I'm definitely taking a ride. én biztos hozaton vitetem magam, úgyhogy Okay. Well, I want to close in prayer. szeretném imával befejezni, And we have some very special friends from Budapest. és aztán vannak különleges vendégeink Budapestről, And they're going to close our night with a very special song. akik egy különleges dalt fognak nekünk elénekelni még ma este. So don't fall asleep on me, Úgyhogy ne aludjatok el, amíg imádkozom, jó? but let the Lord just quiet your hearts, prepare your heart, and Hanem hagyjátok, hogy az Úr elcsendesítse a szíveteket, hogy előkészüljön a szívetek, He's going to meet us. mert ő találkozni akar velünk. Father, we just thank you so much again for getting us all here safely. Atyánk, még egyszer köszönetet mondunk neked azért, hogy mindannyian biztonságban ideértünk. Thank you for your word. Thank you that it's alive.
Köszönjük az igédet, köszönjük, hogy élő, There's constantly new things that you want to show us, you want to teach us. és hogy mindig valami újat akarsz nekünk mutatni és tanítani. So, Father, open our hearts that we would have teachable hearts to receive from you this weekend. Atyám, kérlek, hogy nyisd meg a szívünket, hogy tanítható szívünk legyen, tanítható legyen a szívünk ezen a hétvégén. If there's pain or frustration or bitterness, God, remove these. Akár fájdalom, vagy frusztráció, vagy keserűség van a szívünkben, kérünk, hogy távoztasd azt el. Father, if there's sin or just destruction in our path, Lord, help us, forgive us, remove those things, remove us from those things. Atyám, ha bűn vagy pusztítás van az utunkban, vagy marad mögöttünk, akkor kérünk, hogy szabadíts meg ezektől, és távolítsd el ezeket belőlünk. Father, make us willing. Kérünk, hogy adj nekünk hajlandó szívet, Atyánk. Make us willing to follow you, Tégy bennünket hajlandóvá, hogy téged kövessünk, to obey you, hogy engedelmesek legyünk, no matter what the cost. bármi áron. Thank you, Lord. It's in your Köszönöm, name. Uram, a te Amen. nevedben. Amen. Akkor gyertek, lányok. Kősziklán vagy, csak benned bízom, szabadítom és támaszom. Hozzád kiáltok, lelkem téged hív, tudom meghallgatsz, Uram. Benedikem, Ó, rejts el engem, szabadíts
bízom én, úgy várok rád, lábam nem rendül meg. Az Úr megszabadít, az Úr a menedék, az Úr megtartja életem. Az Úr megszabadít, az Úr a menedék, az Úr megtart és felemel. Ő az Úr. Én nem fogok énekelni. 2 rövidke bejelenteni való van. Most szólt az Zoli, hogy akik késve érkeztek, és nem tudtak már vacsorázni, el van csomagolva nekik a vacsora, ott van az ebédlőben, le van fedve fóliával. Már nem meleg, de menjetek, fogyasszátok el egészséggel. És a másik dolog pedig, hogy este 10-kor lesz a ma esti fuvarát a Maranátába, akik nem mernek neki indulni gyalog a hóban, úgyhogy a recepciónál kell találkozni, és akkor átvisznek, jó? És külön üdvözöljük Niki Metzgert, aki Amerikában néz bennünket. Szia, Niki! Meg mindenki mást, aki néz.